két verset olvasnék föl, kettőt magyarul és kettőt angol fordításban. És utána pedig majd a színészek, akik nálam sokkal tehetségesebben fogják ugyanezt tenni. Legvégül jön meg a szó. Legvégül jön meg a szó. Words come hindmost. A vers napján, az utolsón visszanézünk. Az elmúlásba, a nyolcadik napon lépünk be. Hirtelen fájt a csönd. Szólni szerettem volna. Rólad. Így jött el a szó, a vers napja. Felfakasztott bennem egy félszeg mondatot a mester, Prospero, ki a lét könyvét megírta. Bólintott komolyan, intő ujjal. The breath of words, respect. A kimondott szót becsüld, súgta. Becsüld a szavak lehelletét, mely a semmi méhéből szakadt ki esetlenül, mint újszülött, véresen, a torok fájó gátján. Egymás után olvasom a két verset, mert amit látni fogják, a vers utolsó sorra, a következő vers első sorra, tehát gyakorlatilag egy hosszú, 2x14 soros verset olvasok fel, előbb magyarul, aztán angolul. Némák maradunk, bénák. Véresen a torok fájó gátján szakad ki a szavak lehellete. The breath of words. Hallok hangokat gyakran idebent, de leírni csak ritkán tudom őket. Hallottam a moccanást, a szómagzat mozdulatát, elúszó dallamot, a legszebb kádenciát, elérhetetlent, kimondhatatlant. Nem lett belőlük, nem lesz lehellet, csak néma dallamként élnek a fejben, az idegekben. A kézig, a tollig, a papírra nem jutnak el soha. Being dumb. Némák maradunk, bénák. Hiába hallunk igaz dallamokat. Most ugyanez a két vers Tony Brinkley barátom fordításában, aki nincs mit ma este, mert kicsi messze lakik innen, Maine államban, Észak-Amerikában. Words come hindmost. Legmégül jön meg a szó. On the day of the poem, the very last day, we look back. On the eighth day, when we enter evanescence, suddenly silence hurt me. I wanted to speak. I wanted to speak about you. And this is how the day came, day of the word, how the day of the poem arrived. A clumsy sentence welled at the quiet gesture of Prospero, my master, who wrote the Book of Being. Soberly, he nodded with one raised finger. Respect the breath, he whispered. A kimondott szót becsüld. The breath of words, respect, that births to life awkwardly, a newborn from the womb of nothingness. Like a newborn mired in blood through the gate of the aching throat. Being dumb. In blood through the gate of the aching throat, the breath of words, szavak lehellete, tears and bursts into the word. Very often, hearing inner voices, I only rarely feel that I can voice them. I listen to the stir, word movement in its womb, a fleeting tune, the finest cadences, impossible to say, beyond the mouth's reach, unwilling to become a breath or breathe, but lurking in the head and in the nerves, a muted song that never reaches through my hand to paper. Being dumb. Némák maradunk, bénák. As we remain, dumb, numbed, listening vainly to true cadences within.